Szeretettel köszöntelek a 11-11-es portál gyógyító energiájában. A 11-es mesterszám numerológiailag kapcsolatot teremt a felettes éneddel, az angyali szférákkal, és így ez a 11-11 sokszoros mélységben és sokszoros magasságban segít téged valami új, valami különleges fejlődés megtalálásával. Örülök, ha most kapcsolódni szeretnél. Akkor is, ha nem hiszed, ez akkor is működik. Nyitottság kell hozzá csak. Úgyhogy most helyezkedj el kényelmesen, csukd be a szemed, akár fekve, akár ülve egyenes gerinccel is tudod ezt a gyakorlatot, vagy ezt a kapcsolódást létrehozni. Magasabb frekvenciával, a félelemből átfordulva a szeretetbe, vagy még tovább a feltétel nélküli szeretetbe. Önmagad bölcs részének megtalálásában is segít. Bármilyen módon is fejezzük ezt így ki, az eredmény igazából az, hogy valami sokkal különlegesebb, valami termékenyebb minőséghez kapcsolódsz. Hagyd, hogy a zene, a 11-11-es frekvencia zenéje a gyógyító irányokba vigyem, amihez tényleg nem kell semmi más, mint hogy átadod magad. És a légzés segítségével megnyitod a szívedet. Találd meg a megfelelő pózt, kényelmesen ülj vagy feküdj. És csak lélegezz nyugodtan, kicsit lelassítva, mint szoktál. A belégzésedet szépen lassan 4 másodpercre időzítsd. Majd 4 másodperc szünet után a kilégzésed hosszabb legyen, és a szádon át egy megkönnyebbült sóhajjal engedj el minden olyat, amire már nincs szükséged. Utána pár másodpercig ne vegyél levegőt, és ezzel a 4x4-es ütemmel a kilégzést meghosszabbítva igazából más dimenziókba kerülsz. Csak figyelj, csak engedd. Hagyd, hogy a gyógyító energia veled lehessen, és kinyissa a szívedet, és segítsen kapcsolódni a bölcs énedhez. A szíved sokkal magasabb elektromos és mágneses rezgéssel bír, mint az agyad, mint az elméd, és így a szíved segítségével létrejön egy koherens állapot, a szív és az elme koherenciája. Most hidat képezünk a kettő között, de ugyanúgy hidat képezünk az anyagi világ és a szellem között, a látható és a láthatatlan között is, a feminin és a maszkulin energiák között. Átlépjük a tér és idő korlátját.
Csak figyelj, csak engedd, csak lélegezz. Add át magad a folyamatnak. Ha jönnek a gondolatok, az teljesen természetes. Hagyd, hogy tovább menjenek. Ítélkezés és kritika nélkül engedd őket tovább. A légzésedre figyelj, és bízz a folyamatban. Csak lélegezz. Csak hagyd, hogy kinyíljon most számodra a 11-11-es portál. És valami olyan különleges dimenziók közötti térbe kerülj, vagy dimenziókon túli, vagy multidimensionális térbe, amiben azt éled meg, hogy kinyílik számodra a feltétel nélküli szeretet, és megérkezel az egység állapotába. Egységbe önmagaddal, egységbe a bölcs részeddel, és ha tovább tudsz menni, és az egód korlátain tovább lépve engeded a folyamatot megérkezni hozzád, akkor valóban megtapasztalod az egységet, ezt a feltétel nélküli szeretetet, azt a szavakkal kifejezhetetlen állapotot, amit a kisugárzásodon keresztül tovább tudsz adni. A szeretetteljes, lélektársi vagy ikerláng kapcsolatnak. Nyitottság és ego nélküli állapot szükséges hozzá. De mint minden, ez is egy folyamat, amiben a lépéseken keresztül haladsz, és igazából a cél a folyamat megélése. Figyelj az érzésekre. Ha valahol feszültséget érzel, csak lélegezz bele. Lélegezz bele abba a szervedbe, abba a testrészetbe, és bízz az energiák változásában, hogy az energiák, maga a folyamat tovább léptet abból, és feloldja, illetve integrálja azt a feszültséget, amit az intelligens energia változása kiold benned. Csak hagyd, hogy ez a folyamat szépen magától változhasson. És csak lélegezz. Minden légzésedet a szívedbe irányítva fogod érezni, hogy a szíved önálló minőséget kezd teremteni. Fogod érezni, hogy egy különleges lebegő érzés indul el, vagy a mellkasodban megjelenik a melegség, a bizsergés. Bármit is érzel, az úgy jó. Semmilyen módon ne kritizáld, ne ítélkezz. Nincs szükség összehasonlításra. Csak lélegezz. Csak figyeld,
csak bíz a folyamatban. És hogyha úgy jelenik meg a 11-es portál, mint egy ajtó, akkor engedd, hogy az égiek vezessenek, és lépj át rajta. Bátran. Lépj bele az újjászületésbe. Hagyd, hogy a megújulás csodálatos energiája végigmenjen az összes sejteden. Hosszú kilégzéssel engedj el minden feszültséget, szinte lásd, ahogy gomolygó füstként távozik belőled. A belégzéssel képzeld el, ahogy az arany gyógyító fény és szín oda áramlik, ahol szükséges, ahol gyógyításra van szüksége a testednek. Engedd, hogy ez a dinamika segítsen most téged, és megajándékozzon az egységgel, megajándékozzon ezzel az új élménnyel. Hagyja a levegőérzés az egész testedre kiterjedjen, szinte testetlen érzéssé változik. És akár érezheted a segítő energiákat, vagy talán elhunyt szeretteid segítségét, támogatását. Hagyd, hogy megéld a transzcendens csodaélményt, és saját magadénak érezd, ami valóban egy ajándék ettől a portáltól neked most. Figyeld meg, hogy milyen érzés, ahogy a szíved kezd el irányítani, vezetni, és kész vagy a korábbi elmekorlátokat lerakni. Mostanra talán különleges érzéseket is éltél meg, de ha nem, majd akkor a következő alkalommal. Vagy talán megpróbálod ezt a meditációt holnap. Legyen ez a csoda a tied, és most egy nagy, megkönnyebbült sóhajtással térj vissza a testedbe, térj vissza az itt és mostba. Köszönöm, hogy velem voltál, várlak szeretettel máskor is. Ha tetszett, csatlakozz máskor is a csatornámhoz. Minden szépet és jó neked. Sok szeretettel.